Nem. Jó volt? Nem. Sziasztok! Sziasztok! Mi vagyunk a Funboxers, és visszatértünk a minionokkal. Újra 10 Chipicao croissant, és Folytatjuk a vadászatot, amit elkezdtünk még a korábbi videóban, ami úgy tűnik, hogy a legsikeresebb videónk lett. tehát már megvan rajta 300 nézettség. Köbö. Hát, Már lehet, hogy több is. Ja. Nagyon-nagyon repítünk, ezért gondoltuk úgy, hogy folytatjuk, Hát most már találunk valami fémet. mert hogy találtunk, tehát van remény. De ezt gondolom láthatok Facebook oldalon is. Igen. Gyönyörű korong egyébként, nagyon imádtam. És még most is imádom. Jó, na, Megkezdem. csapassuk. Akkor ezt teszik arrébb, Majd mindet végén. nem? De úgy, jó. Na, akkor választok egyet. Előveszem szokásos morbid ollónkat. Várjál. Jó. Úgy. Lássuk. Mit is rejt a zacskó. Nem várunk egyébként nagy csodát, tehát tudjuk, hogy a 10 az azért csak 10, Kell a és tálka. nem 80. Na szóval. Lássuk a medvét. Kiveszek a... Croissant már láttunk. Igen, korábban. kivesszük a... Ezt. Ó, Unique. egy Unique, egy Bob Unique. Bob Unique. Fantasztikus. Sose láttunk még ilyet. Igen. Mert Unique-ból csak egy van. Igen. Kibontjuk vagy? Hát, De mindig kibontottuk. kibontjuk. Na. Szerintem amúgy, ha nem is kapunk fémet, az jó. Igen. Tehát bővülünk korongokba. Na. Hát ez az én. Ez megint jó. Na, következő. Mész ki a képből. Na. Mignon, amit a tehén kinyom. Hoppá. Ez új? Új, de nem fém. De ez is egy Crow Minion, tudod? Not múltkor beszéltük. impressed. Tudom, de nem Chrome Mignon, hanem ez not impressed. Mit Not jelent? impressed. Kérem a croissant. Mit jelent? Not impressed. Nem. Addig én se jutottam. Nem. Impressive. Mi az impressive? Nem tudom. Majd talán kiírjuk. Igen. Ha lesz kettő. Mindent. De ez rátok is bízhatjuk. Mhm. Kommentekciósok. Akik reportolnak minket mindig. Következő. Izé. Szumó. Ó! Hoppá. Ez elég érdekes. Fókusz távolságban kerülünk. Te láttad a filmet? Én láttam, ez a csávó törik a nyakát. Igen, tehát vannak klónok, az amúgy jó benne. Vannak klónok, és ahogy ott ügyködnek egy ilyen kis szobába, ilyen bemutató, ott nekilökik egy ilyen tartályt az eredeti fickónak. És akkor annak eltörik a nyaka, meghal, és ezért a klónok mind eltűnnek. A végét nehéz elvágni, mert nem visz az olló. Igen. Ez a brutál olló. Hát, Wow! ilyenem már van. Tehát Neked nem van. fém. De amúgy nem mondhatunk még ilyet. Vágd el. Evil, so evil. A gonosz az gonosz. Ugye a főhős nő. Főhős. Főhős nő. Hős. Főgonosz. Igen, igazad van. Ugye? Egész film erről szól, úgyhogy nem tudom. Hát a főszereplő akkor. Ja, az egyik főszereplő. Scarlett túlölő, és hogy is hívják a férjét? Pasiát. Fred? Nem. Bob. Nem tudom. Én is. Pedig most felenéztem a múltkor.
kommentekciósok, ez megint a ti dolgotok lesz. Nincs kedvünk kiírogatni. Hát nem is. Drágám az ilyen effekt videóba. Mindig megállapítom, hogy baromi finom ez a croissant. Oh, Le Bali? Nem. Mi? Egyéb szó. Nyitottunk ilyet már, de abban csak egy egyiptomos volt, nem? Igen, de ez újfajta, ilyet még amúgy nem láttam. Hogy Én pont ezt a korongot. Már próbálom nagyon durván kivágni. Na, lendület be. Nem jó, nem fog az olló. Ennek most nagyon... Jedi erő megvan? Már érzem. Érzed? Rá is köpök. Tű! Aha. Szóval a duplikáció. Szokásunkhoz híven a duplikáltakat nem bontjuk ki, hanem... Belálljuk a könnyesítő alá. Oda be. És megint a színfalak mögé láttunk. Egyébként írjatok nekünk kommentbe, hogy látnátok-e szívesen angol nyelvű videót. Mert ha igen, akkor nem csinálom. Mert terveztük, hogy csinálunk, de nem tudom. Nyilván feliratozva. Igen, azért a kevésbé kultúráltabb és kevésbé multikulturálisabb nézőink is lássák, a magyarok ilyen lássák. De most miért? Értsék. Mi is magyarok vagyunk. Igen, de mi kultúráltak. I won't bite. Nem akarok harapni. Hát ez a sorry I'm bad. Sorry, I'm bad. Ja. Na, sajnáljuk. Cseh! Itt a... Nem vagy benne a képbe. Mi? De így? Na. Nem látom pont a előnézetet. Ezt most megpróbálom úgy kivenni, hogy ne rántsam ki vele együtt azt a corongot. Rángas, Kész! Rángas, na. Kis karcsú már. Kis karcsú. Nem néztem még bele. Wow. Wow. Nem fém. De dizájnos. Milyen jól néz ki. És nem csak az, hogy alapból ilyen nagyon vagyis nagyon világos színű, még a hátulja is világos. Tehát a háttér. Ja, érdekes pozíció. Egyik legjobb korok szerintem. Na ja, az egy kinyitottak közül, tehát eddig nem tudom mennyi van, ez 16 hét. Már csak 2 izénk van. Na, nézzük. 19. ez. Itt a izé. Jóságos. Tudjátok mi? Albinos darab. Ollóval veszed ki? De még hogy? Olyan még nem volt, várjál. Hát... Úristen. Valószínűleg nem fény, viszont ez a far out. Az már egyik korom rá volt írva a videónkban. Már így a hippisre. Szerintem is valami. De ez is hasonló a hippis mellesleg. Virágok, béke. Ukulele. Ja, amúgy kb. Ukulele. Mert hogy te tudsz ám ukulelézni. De még hogy? Bemutassuk? Addig én kibontom ezt. Távol vagy. Na, ezt most ukulelével fogjuk megáldani. A múltkor Gregorián zene volt alatta. Igen. Ez ukulele. Csapassuk a klasszikust, a minden ukulele dalnak az atyát, a Somewhere Over the Rainbow-t.
és énekeljük is. Én nem tudom a szövegét. Akkor megkeressük. Várjál. Itt van, legelső verszakot. Én tudom fejből, lerakom ide inkább. Add ide. Na, jó. de nem tudom mikor kell elkezdeni. Én sem. Jó. Kezdete. Over the rainbow, rainbow by, and the dream that you dream of. Na, elrontottuk. Na, még egyszer. Újra. Mi ez a lubali? Lovely, olyan van. Énekeljétek velünk ti is. Somewhere over the rainbow, Way up high, and the dream that you dream of. once in the love to die. Szép volt! Mi volt olyan? Na. Nem fémkorong. Nem hiszem el! Nem fémkorong, hanem Kevin. És nekem ilyenem már van, nem tudom, hogy videóba nyitottuk-e, de én szerintem nem. Megvan a 10 darab. Jön a Jolly Joker. Croissant. Azért a kibontás az. Ja. Szóval most jön Jolly Joker. Nem ez, hanem a keks. Nem kell hozzá olló szerintem. Szépen kinyitogatjuk a tetejét. Jó. Kinyitogatjuk a tetejét, kivesszük belőle a kekszet. Itt a keks. Úristen, hát ez mi? Addig ez most ki, Baba. én megnézem, hogy hol a korong. Ott van. Hát, De ez sem fémkorong. ez fail. Ez nem fém. Azért nyisd ki. Azt mondja, hol akkor. Én még soha nem ettem ilyet. Én sem úgy. Ez az első ilyen bontásom. Így lemorsázzuk. Fóliába. Hát az én szerintem amúgy ilyen gagyi Oreo. Vagy nem tudom, valami. Vagy tudod, ez a... ilyen Oreo, meg pilóta keks, meg ezeknek a lekoppintása. Kellett már valami, ma a croissant nem volt elég. Egy újabb kalózos. Igen. Arr. Ilyet is nyitottunk a múltkor, de mégis ez most új. És ez is nagyon menő. Megkóstolom ezt a kekszet, ha nem bánod. Harald bele. Fini? Hát, Apple logónak elmenne. Fordítva. Ja. Nem olyan jó. Egy nekem egy. Nem. Hát, most sem sikerült fémkorongot nyitni. Hát a majd legközelebb. De hát úgysem. Na. De remélem meg utoljára. Szerintem fogunk jelentkezni egy harmadik videóval is. Hát igen, az a baj, hogy most már kezd kifutni a divatból. Tehát egyre kevesebbet találunk a boltba. De majd amelyik boltban már meg is szüntették. De csak fog jönni egy új fajta. Ja, volt Angry Birds-es, milyen most? Most jön a Kung Fu Pandás. Ki tudja? Facebook link a leírásba, leírás A Facebook linkbe. Sziasztok! Tehát minden megvan. Mondom sziasztok! Akkor még itt maradtok egy darabig. Még azt azért elmondom, hogy van nekünk egy ilyen e-mail címünk, hogy funboxers11@gmail.com. Ez így itt van. Ott fog lebegni. Így is. És oda küldhettek ötleteket, hogyha valamilyen videót szeretnétek. Na, sziasztok! Csesztek!